igen nagy leszem. Gyertek, amelyek kicsit, ahogy eljövök. Jaj, milyen kicsit fogó. Egyet már. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, aki esetleg nem vette volna észre, az etikettes kategória versenyzői lassan befoglalja helyüket a csatrásra. Etikettes kategória összes versenyző Trabant típusú személygépkocsival fog indulni. Bármennyire is nem felismerhetők ezek az autók, amit mondjuk kérnek, hiszen annyira egyedi formákkal rendelkeznek, és ez a hangjuk is összetévezhetetlen. Semmilyen se hasonlító gépjárművekről beszélünk. Néhány pillanat, és itt akkor jelzi nekik, hogy elindulhatnak, ezzel megkezdjük az első futamokat a tipikettes kategóriában. Tengeri Csatina főbíró jelzi a bíróknak, hogy felkészülhetnek a rajtra. Motorok feldőltek, néhány pillanat, és ebben a pillanatban elrajtoltak. A 2013-as rajtszámú versenyző az élet 898 mögött lesz 106 követi őt, és a 106-os pályát is vette a vezetést. Gyönyörű szép előzéseket láthattunk. És akkor a távolságra vannak tőlem, hogy elképzelni se tudom, hogy milyen számok láthatók az autóknak a tetején. Ha ide jönnek elém, rögtön közvetíteni fogom rajtszámok szerinti sorrendet. Egész addig csak annyit tudok elmondani, hogy ezek a versenyzők mekkora lelkesedéssel, mekkora hévvel versenyeznek, és mennyire nem adják egymásnak a megszerzett pozíciójukat, az is bizonyítja, hogyan mentek el itt egymás mellett. Elsőként a 106-os fordul, őt követően a 898-as, az 530-as, a 213-as rajtszámú versenyző. Majd ötödikként fordul a 298-as, hatodikként pedig az 599-es rajtszámú versenyző. Itt már a következő lesz. Ezek jobban fognak menni ma. Na jó, akkor visszajönnek. Az ő nem a sárga. Lassan megkezdik. Első helyen még mindig a 106-os rajtszámú versenyző, őt követően a 898-as, harmadik helyen az 530-as, negyedik helyen a 213-as rajtszámú versenyző. Ők négyen nagyon-nagyon elpusztultak a többiek elől. Lemaradva Bárti Törve, 298-as rajtszámban 5. helyen fordul a fiatal versenyző, és a boly üldözőjeként az 599-es rajtszámú versenyző fordult. És
az IFI 2 után, minő meglepetése az IFI 3-as kategória fog következni. Közben fordul az utolsó körére a 298-as hajszámú versenyző. És utolsó körére szintén az 599-es hajszámú versenyző fordul, majd pedig befutó következik. Első helyen a 106-os, második helyen a 213-as, harmadik helyen az 530-as hajszámú versenyző. És ezt mondtam önöknek még a reggel folyamán, hogy a gyerekeknél nincsen semmi kecmec, nem fogják odaadni csak úgy ingyen a másiknak a helyezésüket, a vérük állán, és megvédik azt. Ha egyszer első helyen végig vezetett valaki, az utolsó pillanatban nem fogja feladni a vezető pozícióját, még akkor sem, hogyha ezt nekünk kell befejeznie. Szerencsére ez nem sikerült, most... És befutóként a 298-as hajszámú versenyző. Figyelj, milyen jó! És utolsóként 599-es hajszámú versenyző. A motorok dübörgéséből igen, mindenki tudhatja már, hogy az IFI 3-as kategória is lassan elfoglalja helyét a rajtelőkészítőben. A rajt rácson, a megszerzett időeredményük alapján a megfelelő rajt sorrendben. Első helyen a 297-es rajtszámú versenyző a Nissan Micrával, aztán 244-es egy Suzuki Swift, 925-ös rajtszámmal egy Peugeot 205-ös, 173-as rajtszámú versenyző Suzuki Swift-tel, és néhány pillanaton belül és megkapunk a visszajelzést, hogy tiszta a pálya, el lehet rajtoltatni az IFI 3-as kategória versenyzőit. Az IFI 3-as kategóriák pedig kövesse majd az épített kategória, úgyhogy megkérném az épített kategória versenyzőit, hogy lassan foglalják el helyüket az öcskéinkbe, és ide lehetne fáradni a rajtelőkészítőben. Aztán közben egy nagyon furcsán épített autó is megjelenik a betonos placon, érdekes módon a képvényeket szereltek a tetejére, hogy a biztonságot ezzel is növeljék. Bukócsövet nem szereltek vele, mert úgy gondolták, hogy a tányérsapka mindentől medvéd. Előbb-utóbb talán megláthatjuk ezt a Skoda Yetit is itt a pályán, hogyan tudja abszolválni a Szombathelyi Szabadidőközpontot. A defenzív vezetési gyakorlatot itt kellene teljesíteniük. Nekik is a mai napra üdvözlöm az összes belőtt dolgozót. Szóval az IFI 2-es kategória után jönnek majd, az IFI 3-as kategória után jönnek majd az épített kategória versenyzőik, úgyhogy őket meg is kérem, hogy jöjjenek ide a rajtelőkészítőbe. Egy nagyon-nagyon sajnálatos közlekedőkkel köszönöm. Az előbb volt az IFI 2-es kategória is, hát a trabakokat láthattuk itt küzdeni. Az utolsó pár méterem és a versenybizottság sajnos úgy döntött, hogy a 213-as rajtszámú versenyző vezető oldali támadásért sajnos diszkvalifikálták. Tehát a 213-as rajtszámú versenyző utaba veszel sajnos nullás lett. Tehát a 213-as rajtszámú versenyző nullázott. Közben pedig elrajtolt az IFI 3-as kategória 297-es az élen a Nissan Micrával, de őt nagyon-nagyon követ. Sőt, ekkora harcot az első helyért még nem mostanában láttam. És a belső év győzött. Tehát első helyen a Nissan Micra, a második helyen a Suzuki Swift, harmadikon a Peugeot 205-ös, a negyedik helyen szintén egy Suzuki Swift-et láthatunk. A rajtszámot néhány pillanaton belül már sorolom is önöknek. Nem mész közelebb, Lassó, azok már. Nem. Ez az. Tehát első helyen a 297-es rajtszámú versenyző, aztán a 244-es, utolsó 925-ös, majd a 173-as rajtszámú versenyzőt láthattuk fordulni az első kör után. Aztán pedig a versenybizottságtól megtudta, hogy nem az épített kategória fog következni az IFI 3-as kategória után, hanem az amatőröket kérik, hogy jöjjenek ide a rajtelőkészítőbe. Tehát az amatőröket kérném, hogy jöjjenek ide azonnal a rajtelőkészítőbe, hiszen az ő futamuk fog következni. Az IFI 3-as kategória után, akik most fordulnak, első helyen fordul a 297-es rajtszámú versenyző. Mondanám azt, hogy orrhosszal, de ekkora orra talán csak Cyrano de Bergeracnak volt, vagy éppen Pinocchionak egy erőteljes hazudozás után, hiszen ekkora előtt elveszíteni nem nagyon lehet, ha csak a technika meg nem adja magát.
De hát Petikém, gyere csak nyugodtan, én nagyon-nagyon neked szurkolok, főleg azért, mert Nissan Micrával versenyzel. Tehát még mindig első helyen fordul 297-es rajtszámmal a kis Nissan Micra. Második helyen nagyon nagy csata van, a Peugeot 205-ös és a Suzuki Swift között. A 925-ös és a 173-as rajtszám a versenyző. Innen-onnan támogatják egymást, attól tartanak, hogy ne találtan kanyarba egy picit túlcsúsznának, ezért inkább hátulról egymást megtámasztva tartják egymást az ideális éven. De itt jó, mert ott még ott látták. Természetesen ez nem volt olyan korrekt hozzászólás, mint amit vártak. Tehát ők csak ütköznek, mégiscsak Rosbergről van szó, és a 297-es rajtszámú versenyző még mindig az élen. Lassan utoléri a másik hármat, aki mögötte hajt. Második helyen közben változás történt. A 295-ös rajtszámú versenyző, a második, 173-as, a harmadik. És számomra létszám hiány van, hiszen volt még egy Suzuki Swift, akit most jelen pillanatban nem látok. Bart oldalban van, ha jól hallom. Depóba kivonult, tehát nekik egy problémája volt. Szóval depó, figyelem, az amatőröket kérném a rajtelőkészítővel. Közben pedig utolsó körét megkezdte a 297-es rajtszámú Nissan Micrával versenyző fiatalember. Őt fogja követni a 205-ös Peugeot. A 925-ös rajtszámmal, harmadik helyen pedig 173-as rajtszámú Suzuki Swift. Depó, figyelem, kérném az amatőr versenyzőket a rajtelőkészítővel, hiszen az IFI 3-as kategória után az amatőrök fognak következni. Hogy foglalják el helyüket a rajtelőkészítőben. Depó, figyelem! És második helyen a 925-ös, a harmadikon a 173-as rajtszámú versenyző végzett az IFI 3-as kategóriában. Tehát kérném az amatőr versenyzőket, hogy jöjjenek a rajtelőkészítőbe.